Egy napsütéses reggelen egy lelkes anyuka kereste fel az Akzo Nobelt, hogy segítséget kérjen egy csepeli óvoda kerítésének lefestéséhez. A világ egyik legnagyobb festékgyártó vállalatának magyarországi képviselete közösségi programja keretében tudott támogatást biztosítani az óvodának, sok-sok liter vidám piros Hammerite festékkel. Az Akzo Nobel közösségi program olyan vállalati kezdeményezés, amely arra bátorítja munkavállalóit, hogy aktívan vegyenek részt a helyi közösségek életében, életkörülményeik javításában. A közösségi program keretében hátrányos helyzetű közösségek, intézmények, egyesületek, szervezetek, például iskolák, óvodák támogatására van lehetőség. Nézzük meg, hogyan segített az Akzo Nobel a csepeli Aprajafalva óvodának. Nagyon szépen le van csiszolva. Tehát olyan sokat dolgoztak vele a szülők, és ez volt a legnehezebb, a csiszolás. Körülbelül 3-4 réteg festés volt rajta. Összesen mondjuk 28 évre visszamenőleg tudjuk, hogy nem volt lefestve a kerítés. Ez megizzasztó munka volt, hogy úgy mondjam. Ezért többnyire apukák, de volt, aki anyuka beállt fúróval, és csinálta, és csiszolta, és hát elég kemény munka. A festés az már mondhatni, hogy az egy kis álom ahhoz képest, amilyen a csiszolás volt, de a szülők nélkül nem menne. Hát, tekintve, hogy azért elég régiek ezek a kerítések, azért van jócskán vele munkánk. De hát hál' Istennek elég sokan voltunk. De a lányom is ide jár, óvodába. És hát szeretném én is, hogyha olyan környezetben játszhatna. Amikor az óvodai felvétel volt, ez év májusában találkoztam ugye Kara Mónikával, akinek a kisfia majd januártól fog ide járni az óvodába. De amikor ő itt járt és körülnéztünk az udvaron, akkor hát ő azt mondta, hogy ez borzasztó ez a kerítés. Ő arra gondolt, hogy önkéntes munkát hirdessünk meg az óvodában, és fessük le a kerítést. Létrehoztunk csoportokat, szülői csoportokat, hogy mindenkihez eljusson az, hogy igenis, és itt van egy önkéntes munka, amiben részt lehet venni, és nyitott füleket találjunk, hogy minél többen legyünk, és minél többen tudjunk csinálni, úgyhogy hát igen, én vállaltam ezt a könnyebbik részét, hogy szervezem. Mondtam, remek, erre én is vevő vagyok, tudom, hogy nagyon sok szülő is, de az a probléma, hogy festéket honnan szedünk. Összkerítés 160 méter hosszú. Na most 160 méter hosszú kerítés, az anyagot megvenni, hát az egy kisebb fajta anyagi csőd. Elkezdett kutakodni, azt kérdezte, megteheti-e, mondom, nagyon örülök neki, és megtalálta az Akzo Nobel céget. Zotter Gábor úr kijött az óvodába, és ő mondta meg végül is, hogy milyen munkálatokra, milyen munkafolyamatokra lesz szükség, és a vele való egyeztetés alapján kaptuk meg az Akzo Nobel cégtől ingyen és bérmentve az óvoda részére az összes festéket, amivel most a kerítést lefestjük. És a Mónika fölhívott egy szombati napon, amikor benn dolgoztam, hogy találtam festéket. Mondom, miért? Azt mondta, piros, de mégse piros, nem bordó, azt mondja, inkább olyan mediterrán vörös. És akkor ez volt a Hammerite-nak az úgynevezett piros kalapácslag festése, és azt tudom mondani, hogy ahogy a gyerekek meglátták a legelső palettát, ami készen volt és piros lett lekenve, hát el voltak olvadva tőle, hogy piros lett a kerítés. Ezt az oldalt végig már lecsiszoltuk, lealapoztuk, és ez most az első réteg festék rajta, ez majd megszárad, és még egy piros lesz rajta, és akkor lesz teljesen kész. Most már a nehezén túl vagyunk, a csiszolás, meg az alapozás, az megvan. Összességében olyan, azt hiszem, 71 doboz alapozót kaptunk, 41 doboz ilyen nagy Hammerite piros lakfestéket, és 5 doboz higítót. Sajnos annyira régi, és annyira ugye nem lehet lecsiszolni teljesen, hogy a Hammerite hál' Istennek felajánlott alapozott is, úgyhogy ezzel végig alapozok, és így nem fogja ledobni a festéket azokon a részeken, ahol ugye nem jön le tökéletesen a régebbi. És ezt ugye meg kell csinálni előtte, mielőtt a festéket rárakjuk, hogy szép és tökéletes színe legyen, ha már
így 28 év után ki van festve először a kerítés. Felajánlották még azt is, hogy a cég átküld az alapítvány számlájára X összeget, és én abból az összegből megvásárolhatom mindazokat az eszközöket, amelyek a kerítésfestéshez kellenek. Ők természetesen leírták a listát, hogy mi az, amire biztosan szükség lesz. Ennek alapján indultunk el, és szeptember 17-én arra a bizonyos szombati napra, ami önkéntes nap volt, már festeni is tudtunk. Minden nap 4-5 órát. Tehát ahogy engedi az időm, akkor rohanok ide, és akkor festem a kerítést, megalapozom, hétvégén pedig egész nap, tehát akkor reggel 9-től délután 6-ig itt vagyok, és csinálom. Eddig 516 óra társadalmi munkát végeztek a szülők, és hát mondhatni azt, hogy 110 voltunk. Na most ebben a 110 főben nagyon sok szülő van, illetve szülő hozzátartozó, mint nagyszülők, keresztszülők, illetve az intézményben dolgozók.